Újra itt az okostojás, és ma hoztam nektek egy megint nagyon unalmas dolgot, amit már mindenki használt agyba, főbe, meg minden nap használja is, de biztos nem tudjátok, hogy mi ez valójában. Ez pedig a sampon. Nagyon érdekes, ugye? Hát így elsőre nem tűnik annak, de ha megkérdezném, hogy mindenki tudja, hogy hogyan működik, mi van benne, miért van úgy, ahogy, hát nem hiszem, hogy túl sok jó választ kapnék, persze tippelgetni lehet. Na, most, amit meg fogunk nézni, ez igazából a mai modern sampon. Nagyon fontos, hogy modern, mert nem volt ez mindig modern, régen is volt sampon, meg előtte is volt valami más. Ez a teljesen megszokott, puty, kinyomom, felkenhetném a fejemre, vagy a testemre, vagy a kocsimra, bárhol felkenhetném, le lehet vele takarítani. Hát inkább autót ne ezzel mossunk. De az érdekesség az, hogy egyébként tényleg nem volt ez mindig ilyen egyszerű, volt, amikor rendesen körülményes volt a hajmosás. A tusolás annyira nem, de az se volt ilyen egyszerű. De egy kis történelem a dologhoz, hogy 1933 óta létezik ez a fajta krémsampon, nevezzük így krémsampon, mert végül is olyan krémes jellege van. Azok a samponok inkább fehérek voltak, nem ilyen átlátszóak, mint most, hogy már mindenféle hupikék, zöld, narancsárgában van, azok inkább fehérek voltak, tényleg egy ilyen krém jellege volt. Fontos tudni, hogy az első ilyen samponos innováció az 1903-ban történt. És hogy ez kinek a nevéhez fűződik, ez egyébként egy nagyon érdekes dolog, mert sokan ismerik a márkát, amit létrehozott, de talán az alapítót annál kevesebben ismerik, ez pedig Hans Schwarzkopf emberünk, a vegyész, aki megalkotta magát a Schwarzkopf, a fekete fej márkát, amit ugye megvásárolt nem is olyan régen a Henkel, de ez most teljesen mindegy. Ő volt a samponok úttörője, hogyha úgy tetszik. 1903-ban innoválta a szappanos hajmosást. Hát szappannal hajat mosni, hát valljuk be, nem egy kellemes dolog. Már csak azért is, mert körülményes magát a szappant felvinni a hajra, és utána a szappan a kemény vízzel egy olyan oldhatatlan réteget alkot a hajunkon, tehát nem, hogy tisztább lesz igazából, hanem még ilyen kócosabb, ilyen tapadósabb lesz. Hát katasztrófa, de ne próbáljátok ki. Manapság, amit a boltokban lehet kapni, ilyen krém, szappan, az valójában ugyanaz, mint a tusfürdő, csak kemény. Rendes szappannal inkább ezt ne próbáljátok ki, nem lesz jó vége. Az is hozzá tartozott, hogy mivel egy ilyen oldhatatlan réteg alakult ki a hajon, általában ecettel, citromsavval, citromlével, bármilyen savas dologgal kellett átlocsolni az embernek a haját, hát ez minden volt, csak jó, nem? Rendszerint nem is almaecetet használtak, mert abban a korban, azért 1903-ban, amikor maga az innováció történt, meg ugye még előtte, hát nem volt egy firázó környezet, tehát így jó, hogyha az emberek tényleg hetente hajat mostak, tehát azzal sokat mondok. De a lényeg az, hogy Németországban Hans Schwarzkopf kicsi innovációba kezdett, és megalkotta az első, hát ilyen granulált, porállagú sampont, ami hát nagyjából úgy nézett ki. Így kell elképzelni, hogy kicsi golyócskák voltak benne a dobozban, vagy zacskóban, és akkor ezt kellett vízbe beletenni, és viszonylag könnyen feloldódott, tehát nem azt kellett művelni, hogy így összedörzsölöm a kezemben a szappant, azt nyomotom fel a fejemre, aztán majd lesz valahogy, hanem az már így viszonylag könnyen feloldódott, és csak rá kellett borítani a hajunkra. Hát ugyanolyan lett, mint egy vagy nem samponos, hanem mint egy szappanos hajmosás után, de na, könnyebb volt felvinni, tehát fél megoldás. Viszont Hans nem volt rest, továbbfejlesztett, végül is egy nagy márka atya, továbbfejlesztett, és 1927-ben létrehozta a krémsampont, tehát igazából ezt már mondjuk úgy, hogy létrehozta, úgynevezett alkáli sampon volt ez, mondhatnám, hogy fogta a szappant, és már előre feloldotta a vízbe, és benne is maradt, hát használt hozzá sűrítőszert, meg minden egyebet, ami kell hozzá, de az már krémsampon volt, még az is azért egy ilyen oldhatatlan réteget alkotott a hajon, de ezt már tényleg nagyon könnyű volt felvinni, tusolni is lehetett vele, mindent lehetett, és természetesen az innováció következő lépése maga a sampon volt, úgynevezett alkálimentes sampon, ez arra utal, hogy már nincs benne szappan. Tehát a jelenleg modern tenzidek habzó anyagok ősanyagát használták, hát ezek általában igen benzin meg naftalin alapú tisztítószerek voltak, hát nem volt kellemes illatuk, de már nem hagyott oldhatatlan réteget a hajon, ami nagyon fontos, hogy nem kellett ecettel öblíteni, nem kellett agyba-főbe olajozni, meg mindenféle varázslatot elkövetni, megmosták az emberek is, kész. Na de ugye nagyon fontos a dátum, megint csak, hogy 1933, hát akárhogy is nézzük,
azért két világháború között vagyunk, ez nem túl jó, az emberek szegények voltak, minden, tehát ez egy óriási innováció. Képzeljük el, hogy nem tudok hajat mosni, és hogyha a hajat is mosunk, vagy tusolunk, az rettentően körülményes, drága, és főleg időben nagyon sok, viszont ezzel a megoldással pofon egyszerű lett. Úgyhogy nézzük is meg, hogy valójában mi egy sampon. Tehát mi kell hozzá, hogy ilyen legyen. Azt mondanám, hogy az 1933-as, vagy éppen 30-as, mert 1930-ban jelent meg Amerikában az alkálimentes sampon, kicsit hamarabb, mint a Schwarzkopf azt megalkotta itt, de ez most teljesen mindegy, nem volt túl bonyolult. Tehát kellett hozzá habzóanyag, amit akkor valami naftalinszulfát, vagy valami ilyesmit használtak, ami így nézett ki. Ebben nem az van, már nem is lehet kapni olyat, de így nézett ki, egy ilyen sárga anyag volt, enyhén habzott, lehetett használni. Neves egyszerűséggel csak beletették a vízbe, és már habzott. Azt tudni kell, hogy a sampon azért nem ilyen egyszerű, mert ha ezt csak így letisztítaná a bőrömet, biztosan nagyon kiszáradna, tehát a bőrünk egy nagyon bonyolult működésű, tehát ezt valahogy imitálni kell. Tehát megvolt nekünk a zsíroldás. Nagyon jó. Mit kell még tudni a samponnak? Hát valami kondicionáló réteget alkotnia kell, mert különben ki fog száradni a bőrünk. Erre tökéletes a sztearinsav, vagy a gyertyaviasz. Gyertyaviasz az nem sztearinsav, bár lehetne belőle csinálni, de a lényeg az, hogy viaszokat tettek bele, letisztították a bőrt, majd utána ez a rendszer ez visszazsírozta, és ezért nem szárad ki. De nyilván ezt, ha így beleteszem, egyrészt szétválik, vizes, kocsonyás jellegű lesz, tehát kell bele valamiféle sűrítőanyag. Mi lesz az a sűrítőanyag? Hát, az agar-agar. Nagyon egyszerű, akkor is nagyon könnyű volt beszerezni, nagyon ilyen xantángumi meg hasonlók nem voltak, de hát ez mindenhol volt, ez egy ősrégi anyag, tényleg moszatból készült, tehát még azt mondanám, hogy teljesen bio is. Ezzel összekeverték ezt a viaszos keveréket, és így besűrűsödött, egy kocsonyás dolog lett belőle, és hát gondolhatjátok, hogy akkor mennyire volt ez krémsampon, tehát azért nem ilyen volt, nem is igazán folyt, hanem mondhatnám, hogy ha sokat tettek az agarból, akkor így markolászni kellett ki a flakonból, de volt, az a lényeg, és nyilván ezeket még lehetett bonyolítani parfümökkel, olajokkal, akár a jól ismert olívaolajjal, akkor is nagyon nagy szám volt az olívaolaj, tehát akkor is úgymond kincsnek számított, nem nagyon voltak mégis szilikonolajok a kozmetikai iparban, természetesen az iparban létezett a szilikonolaj, az nem egy olyan modern dolog, de nagyon-nagyon sok mindennel lehet bővíteni. És igazából a mostani samponokhoz elérve, most már ugye nagyon egyszerű, tehát ezzel nem mondok újdonságot, egy kis víz hozzáadásával, kicsit meghígítjuk, és azt mondhatnám, hogy már használhatom is a fejemen, hajamon, testemen, bárhol. Ehhez is vannak olajok, minden egyéb hozzáadva, de vajon ahhoz képest, amit Schwarzkopf létrehozott, vajon most mennyi termék kell egy ilyen sampon előállításához? Az igen. Hát maradjunk annyiba, hogy lehet, hogy Schwarzkopf nem ennyi alapanyaggal dolgozott, de bizony azt mondanám, hogy minimum ennyi minden kell egy mostani modern samponhoz, és szerintem még egy jó pár dolog hiányzik. Na remélem, hogy tudtam újat mutatni. Sziasztok!